Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakkal, mi a helyzet, mit tudhatunk meg a kapcsolatuk állapotáról, jelenlegi helyzetéről, mi van közöttük, fejlődik-e valamit. Lelkitársak lehetnek nem csak romantikus kapcsolatban lévő személyek, hanem bármilyen kapcsolatban lévők, munkatársaktól kezdve lehetnek családtagok, gyermekszülő, bármi barátok. Úgyhogy kezdjük is, hogy akkor most jelenleg mit tudhatunk meg róluk. Mi ennek a kapcsolatnak a jelenlegi helyzete? Mi a jelenlegi helyzete ennek a lelkitársi kapcsolatnak? Úgy tűnik, hogy köszöni szépen jól van, bár túl sokat nem találkoznak, vagy időnként nagy kihagyások vannak a találkozások között, de ettől függetlenül maga a kapcsolat azért nagyon is jó úton jár, méghozzá olyan jó úton, hogy középen az állandóság lapjával azt mutatják, mint hogyha az előre eltervezett úton haladnának, bár vannak kisebb-nagyobb nehézségek a kapcsolatban, illetve lehet, hogy a feleknek maguknak vannak nehézségeik, amelyek akár lehetnek anyagi nehézségek is, de lehetséges, hogy ilyen másfajta ürességet kell megélniük, ahhoz, hogy bizonyos érzelmi átalakulások megtörténjenek náluk, és olyan, minthogyha ők most éppen vagy ezen az úton járnának, vagy ebben a szakaszban lennének azban az úton. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a katonatiszt. Mit jelent itt a katonatiszt? Miért van ez a távolság? Lehetséges, hogy látszólagos ez a távolság tulajdonképpen. Lehetséges, hogy a távolságot azt érzékelik a felek fizikailag, érzelmileg mondjuk meg közel érzik magukat egymáshoz, vagy fordítva is lehet. Bár itt azt látom, hogy a férfivel jelölt személy, ő nagyon sokat gondolkodik erről a kapcsolatról, nagyon sokat mélázik rajta, tehát hogy így kontemplál, mondjuk így, ilyen nagyon szép szóval, de tulajdonképpen ugyanazt jelenti az én értelmezésemben, mint a mélázás, amikor csak úgy bambul az ember. Na, olyankor történik ez megengedem az univerzumnak azt, hogy mondjon bármit a fejembe. Még a női fél vágyakozik. Ő célokat határoz meg, ő neki elképzelései vannak a jövővel kapcsolatban, és itt most valahogy ezt az ellentmondást érzékelem. Mint mondtam, a férfinál és a férfiaknál ezt kevesen tudják a nők közül, de a férfiak, amikor azt mondják, hogy nem gondoltam semmire, ők tényleg nem gondolnak semmire. Tehát nekik nagyon jól megy az itt és mostban levés. Ők nem agyalnak ezerrel állandóan, tehát az ő agyukban másképp játszódnak le a dolgok, persze gondolkodnak ők is gyakran, konkrétan, de van, amikor csak úgy vannak. És például a nőknek szerintem ez nagyon jó lenne valahogy, ha elsajátítanák, mert ők ilyenkor nagyon is tudnak, már mint a férfiak ilyenkor, nagyon is tudnak az univerzális energiákkal kapcsolódni. És ha ezt időnként megengednék maguknak, hogy beengedik az univerzális energiákat, akkor az jó hatással lehetne rájuk. A nők viszont ezzel nincsenek tisztában, hogy ők, mármint a férfiak így működnek, és ezért magukból tudnak csak kiindulni.
De én most, mivel a kirakásokat is ezért csinálom, hogy ilyen felfedezéseimet, idézőjeles felfedezéseimet megosszam, ezért elmondom, hogy ezeket tapasztaltam. Persze a saját káromon néhányat, úgyhogy ezért is mondom. Szóval úgy látom, hogy miközben a férfi az így divatos szóval élve kontemplál, addig a nők határozott célokat, vágyakat fogalmaznak éppen meg ebben a kapcsolatban is. De egyébként meg amúgy a kapcsolat maga jónak tűnik. De megnézzük, hogy milyen nehézségekkel kell nekik szembenézniük. Ezt kérdezném, hogy milyen nehézségek vannak. Úgy tűnik, hogy azzal vannak itt problémák, hogy mit jelent valójában a hűség. Kihez vagyok én hűséges, illetve hogyha én változtatni szeretnék bizonyos dolgokon, akkor az mennyire lehet újdonság erejű, vagy mennyire lehet teljesen eltérő attól, amit eddig én megéltem, vagy amihez eddig hűséges voltam, és hogyha ez az új dolog az érzelmeken alapul, akkor az mennyire ad felmentést arra, hogy ezeket megvalósítsam. És itt ezek a gondolatok, ugye itt most valahogy a férfinak mondtam, hogy ő kontemplál, tehát ő neki vannak ilyen, talán a belső sugallatok által is ilyen elképzelései, ilyen gondolatai, ilyen megfogalmazásai, tehát hogy ilyen elvi szinten próbálja ő tisztázni magában, hogy mi az, ami még belefér a becsület dolgába, és az ő megítélése szerint, és mi az, ami nem. És mi az, ami akadályozóként van jelen, vagy mi az, ami ilyen akadályok, nehézségek. Pontosan ezt segítik, hogy ezt a fajta felnőtté válást benne létrehozzák, vagy kialakítsák, mert ez a felnőtté válásnak ez egy nagyon fontos ismérve, hogy ilyen kérdésekre keresi valaki a választ, és nem csak keresi, hanem meg is addig megy, amíg meg nem találja. És tulajdonképpen ez a felelősségvállalás, amit olyan gyakran lehet hallani, ez a valódi felelősségvállalás, hogy ilyen fontos morális, fontos társadalmi kérdésekre, ami az énre, az egyénre vetülve felvetődik, azokra megadjuk a választ. És nem mondjuk azt, hogy hát én ezzel nem foglalkozok, mert én nem értem. Ha nem értem, akkor kell még keresni máshol, mert ez a lényeg mindig mindenkinél tulajdonképpen. És van, aki mondjuk 70-80 éves korában jut el ezekhez a kérdésekhez, és akkor kezdi bánni, hogy bár csak tudtam volna 40 évesen, milyen jó lett volna akkor. És itt most határozottan ezt érzem, hogy itt az egyik fél biztosan ilyen megy keresztül, hogy ilyen nyomás, ilyen érzések vannak benne, és ezeken morfondírozik. És megkérdezzük még a kevés pénzre, hogy most itt az anyagiak hiányáról van szó, vagy pedig úgy általános kiüresedett állapot, ami mondjuk nem lenne csoda. Hát úgy tűnik nekem, hogy azok a szenvedélyek, azok a testi vonzalmak, azok a fizikai vágyak, amelyek mondjuk egy párkapcsolathoz kellenek, azok most így hiányoznak az egyik félből mindenképpen, de lehet, hogy a kapcsolatból magából is hiányoznak, és emiatt a kapcsolat most éppen, hát itt is azt látjuk mondjuk, hogy
bár úgy köszöni szépen, alapvetően jól van, de vannak bizonyos hiányosságai is, talán épp ez a hiányossága most a kapcsolatnak, hogy a vágyak, a testi kapcsolódás az minimális, az nincs közöttük, a felek között, és ezt így élik meg, hogy közben pedig gondolkodnak és agyalnak. Az egyik ilyen racionális módon, a másik pedig ilyen mélységekbe menő módon, vagy mind a ketten abban a mélységben menő módon, attól függ, hogy kire hogyan lesz az érvényes. Hát jó, akkor megnézzük, hogy ők egyébként egymásra hogyan gondolnak, mit gondolnak a másikról, hogyan gondolnak ők egymásra. Úgyhogy kettőt kérnék szépen arra, hogy a nővel jelölt személy hogyan gondol a párjára, a lelkitársára, milyen gondolatai vannak neki a másik személlyel kapcsolatban. És a másik személy hogyan gondol a nővel jelöltre. A női fél vagy féltékeny a férfira, vagy pedig fél, hogy nem elégséges ez a köztük lévő kellemes megélés, nem elégséges ahhoz, hogy ez a kapcsolat ez megerősödjön, vagy ez a kapcsolat ez mélyebbre menjen, vagy a mélyebb összefüggések is létrejöjjenek. Tehát ő benne vagy az a félelem van, vagy féltékeny a másik félre. De akkor most kérnénk szépen rá plusz információt, hogy mit tudhatunk meg erről a féltékenységre, milyen plusz info jöhet. És az örvendezésre is kérnék szépen. Mert azt láttam itt az előbb, hogy nem csak, hogy fél vagy féltékeny, hanem ezt már szinte betegessén teszi, tehát olyan nagyon sokat gondol a másik személyre. Miközben reménykedik, hogy azért nincs igaza, reménykedik, hogy nem helyes, hogy ő féltékenykedik, reménykedik abban, hogy jól alakulnak a dolgok, ugyanakkor pedig az is itt van, hogy néha ezt szóvá teszi, és hát nem mindig simán a csendes vízben járva mennek a dolgok, de ő most így éli ezt meg. Tehát így gondol a másik személyre, alapvetően azt látom, vagy azt érzékelem, hogy ő féltékeny. Féltékeny a másikra. Azt érzem itt nagyon, még nem tudom, hogy miért, de talán majd kiderül. Lássuk akkor, hogy a férfi személy a nőre úgy gondol, hogy ő nagyon sokat gondol rá, és nagyon sokat gondol arra, hogy ők mi lenne, ha egy pár lennének. Mi lenne, ha ők komoly kapcsolatban lennének. És akkor itt kérek a házasságra még pluszban, mert mi lenne? Mi lenne itt? Nem meri elhinni lelke legmélyéről ezt pillanatnyilag, nem mer így úgy nem meri nagyon beleélni magát, de gondolati szinten megjelenik benne ez a mi lenne, ha kérdések. És azt érzékelem, hogy ahogy megjelennek benne, ez ilyen nagyon reflexzerűen jön rá a válasz, hogy ez hülyeség, már megint mind gondolkodsz. Ugyanakkor pedig ott van az is, hogy valahogy szeretné, hogyha ez másképp alakulna, szeretné, hogyha szerencsésebb lenne a kettejük kapcsolata.
És a gondolatra is kérnék szépen, és azon gondolkodik, ugye mondtam, szeretné, hogyha másképp lennének a dolgok, és valami szerencse közbeszólna ebben a helyzetükben. Ugyanakkor itt, ugye amit kértem, itt pedig az van, hogy még azon is gondolkodik, hogy hát ha jön valami, vagy hát ha valami történik, valami csodaféle dolog, és akkor ez az egész, ez mind elmarad, elmegy, eltűnik. A távolság is közöttük, ez a távolságtartás, ez minden elmenne, és akkor ő nyugodtan feltehetné a magában a kérdést az, hogy mi lenne, ha ők együtt lennének. Tehát, hogy látszik, hogy ő ezen sokat gondolkodik, de az is látszik, hogy abban reménykedik, hogy csak történik valami csoda. Ez egy nagyon bizakodó gondolkodás, azt látom, a férfivel jelölt fél részéről, úgyhogy megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt a felek, mit érez a női fél. 2 lapot kérek, mit érez a női fél a férfivel jelölt személy iránt. És mit érez a férfi a női párja iránt. Hát most itt az érzéseknél a nő részéről jött ki, hogy nagyon szeretné, hogy ez a kapcsolat elmélyüljön, és akkor valóban egy ilyen tartós, mély kapcsolódássá alakuljon. Kérlek szépen rá plusz információt. És a találkozásra is kérek. Igen, és az jön ki, hogy itt most nála jön ki ugyanaz, mint az előbb a férfinál, hogy hát ha átalakul ez az egész olyanná, ez az egész kapcsolatuk, hogy nem csak ilyen kellemes megélés lesz, hanem egy mélyebb, sokkal mélyebb alapokon, vagy sokkal mélyebb kapcsolódássá változik. És most azért is hallgattam el közben, mert ezt az állandóságot figyeltem, hogy az a női félben azért lehet ilyen nagyon mély hitbeli elképzelés is, hogy azért talán az égiek is segítenek ebben, és hogy nem hagyják már azt tovább, hogy ez a kapcsolatuk így betegeskedjen, hanem változtatnak, vagy segítenek változni ebben az egészben. És akkor a férfi részéről azt látjuk, hogy ő is ebben bízik, hogy történik valami csoda, valami olyan hír, valami olyan információ, amitől megváltoznak a dolgok. De erre kérnék szépen a váratlan örömre még. Az volt a kérdésem, hogy hogyan befolyásolja, amire most kértem, hogy hogyan befolyásolja ez az ő érzéseit, és az látszik, hogy minthogyha ő neki nincsen elég hite, meg az anyagiakat is úgy gondolja, hogy kevés jelenleg, és hogy annak abban történnének változások, az nagyon jó lenne az érzelmi megélés szempontjából is, mert olyan, mintha a múltban tekintetben is sok hiányt élt volna meg, érzelmekben is, meg anyagiakban is, és ő most a női párjával kapcsolatosan úgy látom, hogy ő nagyon bizakodó, és nagyon úgy látja, hogy
ebben a kapcsolatban még tényleg lehet bármi. Mint ahogy az előbb is az jött ki, hogy ő el tudja képzelni, hogy mi lenne, ha. Jó. Megnézzük, hogy akkor hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat. Mit tudhatunk meg arról, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat? Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben? Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben? Hát lesznek nehézségek a találkozás tekintetében. Lehetséges, hogy időnként lemondják a találkozást, de az is lehet, hogy bármilyen másfajta akadály fog közbejönni. Más esetekben pedig egyáltalán nincs, vagy nem is tudnak találkozni a felek. Viszont miért van itt középen a bíró? Mi ez a nagyon nagy bizonytalanság, vagy nagyon nagy döntés? Erre kérlek szépen plusz információt, hogy hogyan alakul. Lehetséges, hogy az, hogy hogyan alakulnak a dolgok, az attól is függ, hogy miről beszélnek egymással. Mert úgy tűnik lesz kommunikáció, de nagyon nem mindegy, hogy milyen kommunikáció lesz. Nagyon nem mindegy az, hogy megértő lesz egyik a másik féllel. Nagyon nem mindegy, hogy hogyan fejezi ki magát. És akkor az ellenségre is kérlek szépen. Hát itt megint csak ezt, hogy lehetőség azért lesz arra, hogy hátrahagyjátok ezt a korábbi mintát, egyrészt a titkolózást, másrészt pedig a múltnak a előcitálását, a felhánytorgatását. Erre lesz lehetőség, de hogy éltek-e vele, ez megint azt mutatja, hogy csak rajtatok múlik, és a látogatásra is kérlek szépen. Hát, ha valamit megtudhatunk pontosabbat. Itt megint az jön ki. Na végre. Igen. Itt megint az jött ki, hogy még meg lesz a féltékenység, de talán a női fél képes belátni, hogy ennek nincs értelme a féltékenykedésnek. Képes belátni azt, hogy a féltékenység mögött valójában a birtoklási vágy van. A ragaszkodás, a kapaszkodás, de a ragaszkodás és a kapaszkodás, ha úgy belegondoltak, például a vizet vagy homokot a tenyeretekbe tesztek, elkezditek azt szorítani, az ahogy szorítjátok, mert hogy annál jobban kifolyik. És innentől kezdve ugyanilyen ez a féltékenység is, hogy minél inkább ragaszkodunk valamihez, és minél inkább féltékenyek vagyunk, annál inkább más energiát vonzunk be, vagy érünk el vele, mint amit valójában szeretnénk. És akkor az öregasszonyra is, vagy az özvegyasszonyra is kérnék szépen, nem öregasszony, mert határozottan nem azt érzékelem, hogy itt öregasszonyról van szó. Hát igen, ez pedig azt mutatja, hogy lesznek azért belső konfliktusok a női fél részéről, vagy női félben. Talán pontosan ez a féltékenység legyőzésére irányuló belső megélések, amelyek elő jöhetnek, úgyhogy remélem, hogy ez sikerrel jártok, és ez ilyen felismerés jelleggel fog majd hatni, hogy akkor akkor én eddig így működtem, akkor talán most már másképp is lehetne, vagy ha nem, az se baj. De ha megírjátok a kommentbe, azt nagyon szépen megköszönöm, mert minden nagyon tanulságos,
nekem is, meg másoknak is. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek. Ha úgy gondoljátok, hogy a ti kapcsolatotokat célszerű lenne megnézni, mert hasonlít ehhez, vagy mert nem hasonlít ehhez, vagy mert volt egy olyan mondat, amelyikkel nem tudtatok mit kezdeni, illetve ott motoszkál bennetek, akkor a leírásban ott van az elérhetőségem, és azon kereshettek, és mint mondtam, egyébként pedig szívesen veszem, ha megírjátok, hogy mit gondoltok erről, hogy nálatok mennyire van jelen a féltékenység például, vagy mennyire tudjátok ezt kordában tartani, illetve mi az, amit tudtok ezügyben tenni. Ezügyben is várom a kommenteket, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, amúgy meg mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!